Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Szintén gyakori eset a fognyaki érzékenység. Ez akkor van, amikor az íny mellett, ott a fog szélénél van egy nagyobb kopás, általában valamilyen, általában fogkefével szokták szétdörzsölni ott a paciensek, vagy éppenség alapvetően vékonyabb ott az ománc, a fog külső rétege, és ebből fakadóan mondjuk a cukros, savasabb ételeknek, tehát mondjuk kóla, chips, kombó, ezek jobban igénybe veszik, és utána ott elkezd ásványanyag kioldódás lenni, nem tud a fog regenerálódni, és szépen ott le fog pattogzani ott az ománc. Na, ekkor van fognyaki érzékenység. Vagy hát ekkor már, amikor meggyengült a fogzománc, akkor már van fognyaki érzékenység. Amikor lepattog a külső része, akkor meg nyilván látványos is. Hát ez vegyes. Itt szintén a szubjektív érzékenység képbe jön. Ha valakinek magas a fájdalom küszöb, akkor lehet, hogy észre se veszi. Tulajdonképpen nem zavarja. Erre azt szoktam mondani, hogy ameddig nem zavarja, és tulajdonképpen változtat az ok szokáson, tehát hogy amivel mondjuk szétdörzsölt ott mondjuk a fogkefével, és ezt mondjuk változtat a fogmosási technikán, és nem dörzsöli úgy ott azon a részen, akkor első körben lehet, hogy a tömést lehet egy kicsikét kijjebb húzni, tehát úgy mondom, hogy nem kell most még rögtön a tömést megcsinálni oda a fogba bele, hanem mondjuk egy év múlva, vagy fél év múlva egy kontroll, és akkor is szépen kontroll alatt tartani ott azt a területet. Ha valakinek viszont érzékenységet okoz, na hát ott nem marad más, mint egy tömést belerakni. Ha viszont túl nagy ez a fognyaki kopás, tehát nem csak egy adott területen van, hanem egészen körbe a fog körül, na hát ott sajnos a töméshez kevés lesz, mert szét fog esni a tömés. De már mindenféleképpen valamilyen koronát kellene rárakni. Nyilván ott is szintén ez a dolog, hogy ez az érzékenység ez mennyire jön ki az adott páciensnél. Úgyhogy itt ez sajnos ez egy ilyen dolog, én azt mondom, ez egy ilyen alattomos dolog ez a fognyaki érzékenység, tehát sajnos ez nem lehet mit csinálni, ha meg van csinálva a tömés, akkor is a tömés tulajdonságából fakadóan mondjuk egy olyan 5 plusz év környékén már elindul az a dolog, hogy oké, a tömés még rendben van, de már kezd újra előjönni az érzékenység. Tehát ezek sajnos benne vannak. Ez a tömés tulajdonságából fakad, amivel sajnos nem lehet nagyon mit csinálni. Ezt késleltetni, javítani lehet olyan szempontból, amikor tömést csinálják, hogy olyan technikákat csinálják meg, de akkor is azon a környéken az ott elő fog jönni. Jó, úgyhogy itt ez egy ennyi akart volna lenni, ez csak egy rövid videó. A többit meg majd folytatjuk. Na, sziasztok!